van egy favágós játékot fogunk kipróbálni. Itt van hozzá a favágó embertől. Még fülhallgatója is van. Most kiszáll. A többi hangtalan lesz, jó? A többit majd megcsináljuk, mondjuk, jó? Most meg kell kivágni valókat. És van neki egy flexel is. Amit most szépen megyünk a kezébe. Hoppá. Akkor szükközön tesszük be. Egy kívánvalófát, amit lőttünk ki is vág. A fatörzse még megmaradt. Amíg elment, hogy visszajönöm szoktorába, addig. Ezt a is vág ki, jó? Ja. Addig elavultál a fának egy részét. Még hozzá így nézzük. Rákapcsoltál. És elmutlak vele. Milyen fovágó visszajött? Már nem talált az egyik darabot, ez kihívta a rendőrséget. A rendőr felveszi a pecskó szakját. Belül a rendőr járműt. És félszavasan a A favágó elmondta neki, hogy bizony eltűnt a fa, amit kivágott az egyik része. Ezért, és egyszer csak meglátta a favágó elment, a rendőr addig a túlpartra igyekezett, úgyhogy megkerülte. Igen ám, de addig a favágó. Igen ám, de amíg a rendőr arrafele járt, favágó, észrevette, hogy orvány van a fába. És úgy gondolta, hogy ő bizony ezeket az anyagokat belejti a gépébe. Úgyhogy el is indult visszafele. Igen ám, de közben a rendőr mindig egy kicsit megoldott a fényeszőt. Azért a rendőr, hogy a
nem a szélsős, hanem a hús darabrót. Most persze, már is kihívták egy másik rendőr, aki hozta is a bilincset, és az udomőbőt. Meg oda is jöttek. Oda is jöttek. Oda is jöttek. És a rablónak a kezéből kivették az ászót. És megbilincselték. Igen, hogy úgy döntöttek, hogy összebilincselik valakivel, és jött is valaki, akivel összebilincselik. Mikor a favágó, hogy a papágó levette, és a rendőr visszatött a kompóját a tartóba, úgy tudtad, hogy éjszik. És csak talált egy bányát, kihívta a bányásokat, A bányások töltén húzták a bányának a hátát. Levették a szalagot, és vettek egy dinamitot, és itt volt hozzá a táblájtó. Ha-ha. Mi házoltak a szalagot, kirobbant a bányó. Láttad meg, hogy átlepült a bányának a darabja? Mostantól már lehet bányászni. Itt nagyon sok mindent találtak a bányában. Volt ott alany, és különleges aranyat is találtak. Sziasztok!